Biztos, hogy sikerült őket összehozni. Nagyon ilyen parancsoló volt. Géppel, szerintem elszóltuk. Na mindegy, így jártam. Fancy handwriting on this one. Annyira össze akarnak jönni, az nem egy film határozza már meg szerintem a kapcsolatukat. Én akkor is amondó vagyok. Már most egyszer néztek egy ilyen filmet, attól még... Mr. Weiss, Thomas, Most biztos sir. Hi, Gabriel. What's adjak up? valami hülye Just that, ötletet. well, we'll be ringing in the new year right here in Providence Oaks. So, my mom is shipping over my tuxedo. Can you Megpróbálom valahogy make mégis sure it összehozni arrives őket. okay? She says she clearly marked the package Serrano Room 2. Oh, of course. Mailman's promise. Ez az. So, Kíváncsi vagyok. how did you and Ilsa like the movie? Ezek után. Yeah, it was good. Entertaining, certainly. I had a good time. Lehet, hogy Elsa last did storyval too, meg I think. túlságosan There is ízés lett something volna. else I wanted to ask you about. I guess I'm curious. How did you... Lehet, hogy az lett volna a last story, meg túl Ooh, nyáros your lett volna wife. nekik. Lehet, hogy mégis ez volt a jó. Mert ki tudja. Na igen, ha nem jönnek össze, az nem egy film miatt lesz. Pontosan. Az is lehet, hogy túl nyálos lett volna, és lehet, hogy azért nem lett volna jó. Lehet, hogy mindenki a last storyt választotta volna, és lehet, hogy itt volt becsapós, hogy nem azt választott. Mert előfordult, hogy valaki, én ismerek olyan embereket, már bocsánat, lehet úgy is romantikázni nem olyan filmet, mert valaki utálja az ilyen filmeket már. Elnézést, hogy ezt mondom. Én szeretem romantikus filmeket, most nem beszélek, de van, aki esetleg nem. És nem biztos, hogy annak hatására. Most nézi romantikus filmet, akkor most másik nyakába ugrik egyből, de úgy látszik tetszett neki. A nőnek is. Talán még van esély őket összehozni. Nem akarod meghallgatni? De hogy fogom ezt mondani, hogy nem akarod meghallgatni? Segítünk meg. It's pretty simple and cliched. She's my high school sweetheart. I took her to the fairy tale dance. We snuck off to smooch under the bleachers. Akkor vidd el őt And the táncolni. rest is Vagy amikor ancient tűzjáték van, history. akkor csókolja meg. But I'm Az guessing legromantikusabb that doesn't pillanat. help you with what you really want to know. Azt akarsz tudni, hogy rámozdulj a Izára. Igazából ezt mondanám a valójában, mert ez igaz. De ő meg tudni akarja, hogy van esélye szerintem. És ez is igaz, tehát igazából. Tehát ez is nagyon igaz, meg ez is. Mert ő szeretné tudni, van esélye. Ezt nem mond rámozdulj a Izára, mert az... Legyen egy kedves úriember, csinálunk, faragunk belőle. Inkább ez szebb. Kíváncsi, hogy van esélye. Hát az Ilzával is kéne beszélni. Shh, keep it down! Don't mention her name! But yeah, terrible at that kind of stuff. It's just... You seem like a wise man. Köszi. I really appreciate your advice. Well, okay then. My advice... Hallgass a szíved, ez... Isten, az olyan gyönyörű. Az, hogy vágj bele, hát most kb. Ugyanaz. Hallgass a szív. Vágj bele. A vágj bele, az bátorítjuk. A hallgass szívedre, meg... Kb. Mind a kettő ugyanaz, csak az egyik, hogy bátrabb legyen, nem? Nagy különbség nincs a kettő közül. Mindig ezt szokták mondani, hogy hallgass a szíved. Ezt a közepét nem, tehát vagy ezt, vagy azt. Ha félénk, és ha azt mondom, hogy hallgass a szívedre, nem biztos, hogy fog valahogy is közelíteni. Hát nem tudom. Melyiket választanád? Vágj bele, vagy hallgass? De ha hallgass a szívedre, az majdnem ugyanaz, mint azt mondanám, hogy vágj bele, nem? Mert hogy meg szeretné hódítani. Most ha hallgass a szívedre, az szintén arról szól, hogy meg szeretné hódítani, tehát igazából mi a különbség a kettő között? Az egyik az, hogy egy kicsit legyél bátrabb.
Ez a szebb. Ez, hogy bátrabb legyél. Majdnem mind a kettő ugyanaz. Most itt probléma ez a két hasonló. Majdnem ugyanaz. Félek, hogy valami hirtelenet adok, ha azt mondom, hogy vágj bele, mert ki tudja, mit csinál. Legyen hallgasson a szívére. Ha nagyon tetszik, akkor legyen ez. Is to think about how things felt last night. Let that guide your decision. It might sound corny, but you can't go wrong following your heart. Wow. And is that your definitive judgment? A legjobb, amit tehetek. Egy kicsit nehézkesen van, de igen. Hadd fogalmazzam újra? Vágj bele. Az bátrabb. Próbáljuk meg újra. Wait. Let me rephrase that. My Vágj bele. definitive advice... All done. Hey, what are you two schmoozing about? Ó, gép, rád akarod mozdulni. Jaj. Gyorsítsuk fel az egészet. Rád akart mozdulni. Jó, ezt nem választom. Kíváncsi lettem, hogy reagál, ha ezt mondom. Ha beszélünk a szilveszteri viseltetéről, hát ha... felcsillan a szeme a nőnek, és hú, hogy fog vajon kinézni? Hát ha érdeklődik, próbáljuk meg. Oh, we were discussing the delivery of Gabriel's New Year's Eve attire. Excellent. Now start the engine, Gabriel. We're rolling out pronto. Man alive, it's cold today. Nem csinálom fel. On it, Mr. Price. Thanks, Thomas. You've been a huge El help. akartam még mondani, So, hogy take good care of that tux, yeah? Will bátrabb. do. Bye, folks. Most megint kétlékeny volt. Ott a megoldás. Kettes. Tudom. Azt választottad, mi? Ki akart veled kezdeni? Na most szegény, most megint ilyen... Hát bizonytalan a... bizonytalan maradt, mert ugye... Azt mondtam, hogy ó, nem, még hagyd fejezzem ki másképp. De azért fél meddig megvan benne az, hogy hallgasson a szívére. Mert még arra van egy csomag, ugye? Igen, és aztán fordulok be, és ott jövök vissza. És akkor végre 31-e lesz. De mint mindig lesz valami este. Biztos, hogy telefonon fogunk beszélgetni. Ugye a lányával. Ezt úgy kell menni természetesen itt be, és ott. Az. Neki csomagot adunk. Állj! A lég. Egyszerű és a lényeg benne van. Igen, tudom. Csak az meg... nem tudom, hogy tetszett volna neki, hogy... Part and parcel. De az lehet, hogy akkor nőnek az nem tetszik, hogy rád akart mozdulni, hogy... Hi there, ladies. Hi, Thomas. Hello, Thomas. Ez? Mondjuk ezt? Well, this looks cozy. It is. You just dropped in at the good part. A jó rész, a kedvenc szép. Oh, the good part? That's my favorite part. Well, I actually really need to get moving with the New Year's party coming up. Okay, so before I leave, we had this awesome girls' night yesterday, thanks to Beth. It was Mit hilarious. csináltatok? When I Striptease first saw where we filmkoztatok? were going, my brain went, oh my god. And when the guy showed us what we were going to do, my brain went, oh my god! And when we started, it was so yuck, but Mert also tényleg az so volt, amit csak hülyeskedtem, cool, és you tényleg az know? történt, mert I've filmről never done beszélek. anything like that before, and I love that I got a chance to find out. But then again, I doubt that I will ever try it again. Ah, yes, the girls' night.
What did you end up doing? We made haggis. Mit? Az nem tudom, mi ez valami német szó. You made what-us? I said haggis. It's a Scottish dish made from a sheep's liver, lungs, heart, and suet, all stuffed into a sheep's stomach. It's this fascinating traditional gourmet staple stemming from the 15th century, would you believe? Poems have been written about it. De nem mondhatom ezt. Hús a hús tetején. Valami 16. századi paleókaja? Meat on top of meat? Sign me up. I have some leftover from last night, if you're interested. It was so gross. I'll have nightmares about zombie sheep for weeks. Bleh. Okay, hate to leave you two, but I really have to sort out this delivery ASAP. Or Maureen will go bananas. Talk soon. Thanks again for the great evening, Beth. Bye. Bye, Kay. Well, now, I really should get back to the grind as well. Those New Year's price reductions aren't going to fix themselves. Oké. Beszéljünk. Wait up, Beth. I want to talk to you about something. Oh? What's on your mind? Igen. Is everything okay? Yes, I'm fine. Don't you worry about me, Thomas. I'm fit as a fiddle. Now, if that's all, I really need to get back to the bookstore. Ez a kedves. I don't mean to pry. I just want to make sure everything's good. What do you mean? Igen. Are you sure there's nothing wrong? Okay, you've got me. Na, akkor mégis We baj sit down van. here for a bit. És az unoka. Heavens, I do feel a bit caught out. But I have to admit, it does warm my heart to know that I cannot fool my friends. Well, out with it, Beth. You see, it's my eyes, Thomas. I have glaucoma, which means my optic nerve is deteriorating. I found out a few months ago. Oh no. Have you told anyone about it? I haven't told Emily yet. Daniel knows. It's not that bad yet, but it's not getting any better either. The thing is, this kind of condition happens slowly. And I haven't been the fastest in getting it treated, but they can stabilize it. That's why I wasn't able to fix the parcel on my own last Saturday. And that's why I'm starting to miss a few details here and there when I'm in the store. Or asking for peas instead of beans at Christmas dinner with all of my friends of all places. Ez a legszebb. Van az? Szervusz Ebony Rózsú, vagy ha jól ejtettem ki a neved. Ó, nagyon szépen köszönöm. Igen, nagyon szép. Még elsősorban a karácsony miatt választottam ezt a játékot. Mivel ez egy DLC. Amikor így keresgéltem. És nagyon szép a grafikája. Látom, hogy néhány embernek unalmas lehet, mert ugye többnyire csak így utazunk, meg szállítunk, de azért néha van beszélgetés is. Meg egyéb emberi dolgok. But there is no need to treat me any differently. I've been going about my business as usual, first and foremost, because the deterioration is so gradual. Csak mondja már karácsony elmúlt, és ez már karácsony után játszódik. Little things anymore. Things like reading small print are getting difficult, which was a painful thing to accept at first. Working in the bookstore is starting to give me more issues than I'd like. Getting older. It's a strange thing, isn't it? Az egész város be van borítva a karácsonyi dekorációkkal. The afternoon knows what the morning never suspected. Doesn't mean I wouldn't mind taking a little nap in between from time to time, though. Ez. When will you tell Emily? I can't honestly keep something like this from her. And she's your best friend. I'm sure she'd love to be there for Ez you. biztos, hogy így van. I'll tell Emily tonight, I promise.
She'll probably be a bit shocked, but she'll understand. Igen. Thanks. And I think you're right. When you really look at it, in the end, it's not all bad. You see, every limit is a beginning as well as an ending, as T.S. Eliot puts it. For me, there's really no use dwelling too much on that limit. I can't change it anymore at this point anyway. But I do have a choice in how to deal with it. Plus, Georgia has a lot to offer: museums, social clubs, and most importantly, my family. If you look at it like that, getting older may still feel like a cursed time, surely, but I also see each new year as a gift. An opportunity to start new adventures, explore, and have more fun. You can't take something like that for granted. Ez szép. Ezt is választjuk. I like that mindset. I had a feeling you'd understand. Hey, I'd make a pretty poor friend if I didn't. Well, I guess I really should be going now. Thank you once again, Thomas. I do feel better now that it's out. Ó, You're a köszönöm. good friend. Köszi. Bármikor vett. Hát akik mondom ugyanaz, szinte nem... Nem, köszönöm, vett. Bármi, inkább ez. Anytime, Beth. Bármikor számíthasson Bye now. ránk. Na, akkor most már mindjárt végzünk. Már annyira kíváncsiak, hogy milyen lesz a szilveszteri nap. Biztos vagyok benne, az lesz a legutolsó része van a játékban. Remélhetőleg. Így. Na és akkor menjünk vissza. Azt nézem, hogy itt van rögtön az kis út. Kis út. Inkább azt itt kéne mondani, körútnak kis út. És akkor itt megyünk vissza, és ugye természetesen mint mindig föntről lefelé haladunk. Az utolsó állomás a posta. Megint elmegyünk azon a nagy szikla alatt. Amit az ingó követ. És arra lennék kíváncsi, mikor látunk szarvas, mert már 3 rókát is láttam az úton. A szarvas még egyet sem. Milyen jó lenne az utat is nézni. Na, most nem jött egy autó sem szembe, szóval. Jaj, jó, nem mentem neki a sziklának. Én mindig nem ütköztem össze egy autóval sem. Ajj. Kell bemenni. Ezt azt nézem, hogy hogy menjek. Na, inkább arra. Mindig gyalogoljak el onnan. Mondjuk nincs messze gyalog sem. Na, hagyjuk, menjünk kocsival. Így. Ja, nem ez az. Hops. Bocsi, még egy kicsit arrébb. Elnéztem. Na ez az. Ott egy üstökös. Na. Azt hittem, hányszor nyomom meg az X-et? Another satisfied customer. Nem fogadta el, pedig Unless már it's bills. 3-szor is megnyomtam. Jó? Menjél már be. Ott az a minimum ember, az annyira tetszik. Ott most megállok kereszteződésben. Tudom, hogy 5 méter távolság a valóságban. Úgy illik. Mondtam, itt lesz, ugye? Vagy nem ez az? Akkor még arrébb. Ez.
Van még egy hóember. Én sok mindent nem próbáltam ki a játék során. Csak azt tudom, hogy ugye a parkban lévő padokra le lehet ülni. Viszont a másoknál például a hinta ágyra nem lehet ráülni. Csak ami közterületen van, csak azoknál lehet. Ó, itt is van egy kis pad. Most vagyok, hogy arra is fel lehet. Kicsit. Valahol a kanyonál. Jó, most. Ez a dupla V betűs. De úgyis csak egy csomagot kell adnunk. Jó. Ez vagy ez a ház. Ez az. Tévedtem. Akkor a másik. Vagy nem. Ez sem az. Ja, meg se nézd, mert tudom már hanyas számot, nem. Nem, akkor lehet, hogy ide keltem. Nem csak lehet, hogy ez lesz az. Valami megy. Ez most mi? Ezt hogy csináltuk? Nézd már! Átmentem a falon. Hú, mekkora hiba a játékban. Ekkora bugot. Szellemek lettünk. Milyen itt belül? Semmi. Tök üres a ház valójában. Hogy? Na, ilyen is van még. Melyik ház? Nem, ezt megnézem a címet, nem szerencsétlenkedek. 108. 108. Na, hogy vannak a számok? Ez a 108. Akkor mégis itt voltam, akkor... Lehet, hogy nem írtak ki, még egyszer jövök ide. De nem ír semmit. A csomagot nem vettem ki? Nem mond, megnyomt... Jaj, nincs nálam a csomag, pedig megnyomtam az X-et. Vagy eltüntette a... De... Én megnyomtam. Még egyszer megnyomom az X-et. Még... Szórakozik ez velem komolyan. Vedd már fel. Vedd fel, az az X. Na végre! Nem én voltam a hibás. Egyszerűen ő nem vette el. És nem vettem észre, nem vettük el, mert... Háromszor nyomta meg az X-et, ez a hülye, bocsánat, hogy ezt mondom, de tényleg hülye, becsukta az ajtót. Azt hittem elvettem. And that's the last one. Whew. Én is ezt mondom. Nem voltál képes. De ezt nem értem, hogy ha nyomom az X-et, akkor miért csukja be azt az ajtót? Így. Meg tudunk fordulni. Na mindegy. De legalább találkoztunk közben a játék során, hogy van bug is. Az tényleg vicces volt, hogy átment a házon keresztül. Pixelben. Jó. Na most jön az este, megadom a telefon. Have you seen Jack? Nope, I haven't, Frank. How did it go with Morgan? Didn't happen A tunat yet, melyik Jack, but I need fogalmam Jack to sincs. pull it off. I'm a sitting duck right now. I'm toast if Morgan suddenly shows up. Legyünk rendesek, hiszen Maybe a I can help barátság. out? Good afternoon, gentlemen. Upsa. Sorry for interrupting your Van itt is conversation. van. Mr. Coleman, I see you've managed to be present at the job position you're currently holding. I think it's time you and I had a little chat inside the office.
Mr. Morgan, it's so good to see you again. A little chat sounds wonderful. But I'm afraid there's an extremely urgent parcel I have to deliver right now. So stay put, and I'll be back in about 30 minutes. You can stay right here, Frank. I'm sure Mr. Weiss would be happy to deliver that package for you. Right, Thomas? Kedvesek leszünk. Sure, Mr. Morgan. I just finished my round, so it's not a bother. Kíváncsi vagyok, hogy mit szeretném mondani. Excuse me, sir? Hi. Hello. I heard you were looking for a guy in a light blue shirt with a mustache to purchase illegal fireworks in the parking lot of the post office? Well, you found him. Illegal fireworks? Who do you think I am? Sir, you don't have to keep your guard up. Frank and Thomas here both know me very well, and I'm sure they won't tell a soul about what you're doing right now. So, what will it be? I've got rockets, Roman candles, fountains, sparklers. I even have barrages that'll give you a fireworks extravaganza that you won't ever forget. I think there must be a misunderstanding here. Please, don't put Mr. Morgan in this position. If people walk by and see this, they might snitch on him and get him into trouble. He could even lose his job over this. Nem fogok ilyen lenni. I don't think Mr. Morgan is interested in buying fireworks, to be honest. I'll tell you what will happen now. I'm going to get in my car, start the engine, drive home, and pretend I did not just spend 3 days in Providence Oaks for absolutely nothing. Sir, if you take a left at the deer statue, you'll eventually pass my barn, and I can fill your trunk there in just 1 minute. Do you have cash on hand? Gentlemen, I'll be back next year. Frank Coleman, your luck will run out one day. I wouldn't bet on it. Tally ho, Morgan. Na, akkor nem történt semmi. Vagy jó? Nem tudom, kérdezünk rá. Is Morgan really going to believe Jack was the one offering fireworks? That mustache wasn't very convincing. Doesn't matter. We turned up the heat on him and he chickened out. Thanks, guys. I owe you one. Ja, mert mondta, most teszem, amikor kártyáztunk, mondta, hogy van egy ötlete. Akkor ez volt az ötlete, hogy ő is beöltözik. Most már így eszembe jutott, hogy nem értettem most, hogy mi van, de aztán szemét, amikor játszottak, és azt mondta, akkor ez az a fickó, aki ott ült. Hello? Csak nem értettem, ki ez a Jack. Oh, hi, Maureen. If you're looking for Emily, she's at the motel right now. I was actually looking for you, Thomas. I don't know what to do with this Nancy situation. I get so worked up just thinking about it. Ja, ez a flagman ő, azt hiszem, ugye ő a Nancy? Gets in the way of doing the right thing, you know. I need to talk to someone who's a bit more emotionally detached from the situation. Na, szóval ezek a kétdimenziós hátterek, ugye amikor az épületen belül, házon belül vagyunk, de házon kívül minden 3D-s. De tetszik, mint mondtam, hogy így is ez a kompozíció. Igen. Megkérdezzük a helyzet. How can I help you, Maureen? Simply put, I don't know if I should give in to that Nancy Carlisle and her overpriced snacks, or tell that woman to take a hike. No. But then we'll end up with a lackluster New Year's Eve party. Igazából ez az igazság. Ez. A party is about having a good time with people you like. Who cares if the snacks aren't great? Pontosan. That's what I'd like to think as well. But I just don't like Jaj, nem fos csalódás, hol is hoznak rákcseni valót? Meg kell húznod, gondolom, egy határt. Igen, pontosan erről van szó. People should be glad you're throwing a party at all. They can leave if they don't like it. Ez így van. I think you're onto something there, Thomas. I'm not yet Ne egy totally rákcsenni, sure what I'm vagy gonna egy do, ilyen but nassi at least miatt my mind's at ítélnek el ease now. valakit. Thanks for lending me your És ear ítélnek and meg advice. valakit. You're a Nagyon doll. szívesen, köszi.
Nem mondok én ilyet. Inkább szívesen. Én akkor is amellett vagyok. Jó, hát gondolom más is tervezett bulit, hogy nem az a lényeg, hogy művelsz elő, hanem hogy jól érezd magad, és ott lennek a barátaid. Most senki nem azt nézi, úristen, milyen gagyi chipszel állítottál már be. You're welcome, Maureen. Take it easy. Ha a barátaid szeretnek, akkor ezt elnézik. Én Amondó vagyok. Az utoljára mi volt? Nem csak... Azt hiszem úgy volt, hogy tévé, olvasás, tévé, és most jön megint az olvasás. Ja, most megint olvasunk. The yo-yo started out as a weapon in the Philippines during the 16th century, before being introduced to the United States as a toy in 1929. It weighed 4 pounds and had a 20-foot cord. Australian rower Bobby Pierce won the 1928 Olympic Games against 8 other competitors, even though he stopped during the race to let ducks pass in front of him. Aranyos. Nem tudom, ennek mennyi valóság alapja volt ennek a kacsás történetnek. Na végre, itt a Szilveszter. Eljutottunk odáig. Azt hiszem, mennyi időnél tartunk. Lassan 2 óra lesz. Úristen, mi ez a sok minden itt? És gondolom, akkor minél több... Jó, csak azt hittem. Ó, lefelé megint kell. Na, akkor nézzünk, tervezés megint. Tehát az a lényeg, hogy... Azt hiszem, hogy honnan kezdjük. Induljunk el. És akkor oda is még le kell menni. Lenne, most elindulnánk erre. Ne kelljen oda meg vissza. Csak innen nyílt egyenesen. De... Innen megint vissza. Azzal gondolkozom, hogy kezdjük így. Nem. Akartam. Így. És... Jaj. Csomag, és akkor itt jövök vissza. Vagy ez az utolsó, kezdjük innen. Legyen ez a 2 levél az utolsó. Most erre kezdjük. Csak elmegyek erre, és akkor ez a 2 lesz az út. Jó, ez lesz az útvonalom. Így döntöttem. Na. Valami megint megszólal a rádió. Good morning, P.O. I'm starting today with the weather forecast. It will be bright and beautiful. Akkor tiszta az ég lesz a Which brings us to the last PO positive or pet peeve of the year. It's one from yours truly, who'd like to end 1985 on a positive note. 1985-ben vagyunk. Positive or pet peeve? We all know Most már rá tudjuk, hogy hanyas években játszódik. And it's of course all because of the people living here. And by people, I mean most of the people. Mi? Nem. Még meg kellett volna nézem a ez az jó. A Heron körút, jó. Akkor csomag is. Nem? Hát nincs is Heron. Viszont nem lékre lesz, mert a lék ugye az a tónál van, akkor egyértelmű, hogy ez lesz az. Nincs. Vagy ez a ház. Ez lesz az.
Na, ezt már szerettem. Another day, another dollar. Mehetünk tovább. I'm starting to sound like Frank. Na. Hát. Aztán kíváncsi vagyok, hogy még lesz még valami. Ennek ez az utolsó része, meg a DLC-nek. Állj. Meg egy kicsit. Állj. 100. Nagyon kíváncsi leszek, hogy hogy fog alakulni a Szilveszter itt. Mi lesz ebben a részben. Gyorsíts. Szóval arrébb voltunk, ugye egyszer mentem körbe, vagy a tó körül, úgyhogy ha esetleg az utolsó rész is, legalább utoljára megyünk. Még egyszer körbe megyünk. Hát, ha mehetsz. Na. Kár nem lehet megbászni ezt a hegyet. Annyira csalogató. Hát. Vagy nagy terrankó. Kicsit megnéztem a folyót. Ups! Első ütközésem. De nem vetted észre, hogy egyenesen haladok? Nem ismered a Crest? Aki befordul, annak várnia kell. Nekem van elsőbségem, nem neked. Akkor ezek szerint össze lehet ütközni, de nem lesz semmi bajod. Csak ennyi. Olyan, mint a Dodge-en. Olyan volt az érzés is, amikor itt összeütköztünk. De két gumilabda között volna. Jó. Na, legalább ezt is megtudtuk, hogy semmi baj nem lesz senkinek. Csak annyi, hogy össze lehet ütközni velük. De azért mit gondol? Hogy befordult? Mindjárt lehagyjuk ezt az autót. Bocsi, nem jön most senki szemről. Tudom, hogy itt életveszélyes kanyarban előzni. Legalább virtuálisan gyakoroljuk a Crest is. Valaki félreállt. Kár, hogy a csajjal nem lehetett beszélni, hogy őt is próbáljuk meg ráúszítani például a Gabrielre. Bemegyünk. Ja, de mit mondott? Kettes. Szerintem most jött meg a ruhája. Na, legalább kiderült, hogy semmi baj nem lesz, ha ütközzük. Ha ütközöl. Ja, hogy ne... Ja, igen. Ez hanyas? 400-nál vagyunk. Szerintem most jött meg a ruhája, a smokingja csávónak. És a kettes szóval azt már megegyeztem. Gyere! Vedd fel a smokingodat. P.O. Tuxedo Service! My tux! Thanks, Thomas. Just like you nézzék promised. ki jól, és akkor táncolj Signed, sealed, delivered. That's the Weiss guarantee. Excellent. Hogy tetszik a háttér? Direkt ilyen újéves hátteret kerestem. Olyat is, hogy valamennyi látszódjon belőle. Ó, igen, meg kell kérdeznünk. Nem, de hogy megyünk el, érdeklődünk.
we've decided to keep things professional. Nem. Thanks for the advice. I really appreciated your thoughts on the matter. Nem jöttek össze. Gosh, I hope it was the right decision. So we'll see you at the diner. I'll be there, bright-eyed, bushy-tailed, and all suited up. Can't wait. See ya. Nem sikerült összehoznunk őket ezek szerint. Inkább azt kellett, hogy vágj bele, és lehet, hogy a nőnek el kellett volna mondani. Nagyon választás volt a játék. Az... Hát, nem sikerült összehozni ezek szerint. Hát, hogy tényleg azt kellett, hogy vágj bele, vagy nem azt kellett, hogy utolsó döntésünk. Azt kellett, hogy nem. Én azt hittem, hogy még lehet vele beszélgetni, ezt kigondolta, hogy megzavarnak minket, mert ugye azt szerettem volna menni, hogy nyugodtan legyen bátrabb. Nem sikerült. Ezt már bánni fogom, hogy menni. Elrontottam. Talán még smokingban elcsábítjuk, nem? Azt szerintem már ne is reménykedjünk ebben. Az a mattanyán van az a levél? Egyszer voltam már, azt hiszem. Ott nincs senki. Kapsz itt egy autó. Áj! Hasíts! Hát te mit csinálsz itt? Kukucs. Ki vagy? Miért úszol? Ó, itt a tévécsatorna. Nem beszélgessünk? Ézával nem lehet beszélgetni? Gondold már meg magad. Nem, mit? Mit csinálnak itt? Már hol a postaláda? Itt. Oh, hey, Thomas. We're about to do a little interview, but you're welcome to listen in. Mr. Price, you know Thomas Weiss, don't you? Sure do. You're resident mailman, am I right? Good to see you, man. Csak álljak ide. Should I just stand over here? That was Open Sky by Velvet Moon, one of my favorites. Folks, we have a special treat for you today, because I have a guest here at the Reynolds studio. You know that happens from time to time, but today it's a bona fide big shot. None other than KNW6's own newsman extraordinaire, Mr. Connor Price. Thanks for having me, Jack. Always nice to talk to a fellow broadcaster. So, how long have you been doing this local show? Coming up on our 10th anniversary, Mr. Price. But you've been at KNW6 for longer than that, no? Yeah, it's been... Gosh, can you believe I started there way back in '66? As a segment producer on Portland Rise and Shine. Still remember the title of my first item, too. Is Poplin Still Poppin'? That's a great title. And yet, this is the first time you've come to Providence Oaks. First time staying a while, at any rate. So, Mr. Reynolds, how would you describe this town? Well, I'd say it's... Hey! Wait a minute. Who's interviewing who here? I'll ask the questions, thank you very much. Apologies, my friend. Just can't help myself, always chasing the story me. It's the commitment I've made to our viewers. The price guarantee. So, what stories are you chasing here in P.O.? Oh, you know, just trying to capture the old couleur locale. I must say, the people here are very friendly, and I hope the feeling's mutual. Right, Thomas? That's Thomas the mailman over there. But never mind, he's not mic'd. Csoda halálfejek. Igen.
Well, Mr. Price, we did get off to a rough start. You don't say. Because we happen to have a little section called P.O. Positive or Pet Peeve. You might have heard of it? Can't say I have, but I do like the alliteration. Well, Lucinda Boyle called in a pet peeve yesterday, saying you were quite rude to her when she asked you for an autograph. Well, I'm sure that was a misunderstanding. See, I must have been on a really tight schedule, because otherwise I'd do anything for a fan. That's... the price guarantee, right? Sure. Anyway, we'll be back with Connor Price, KNW 6-star reporter, right after this. What the hell, Jack? Ambushing me like that live on air? Relax, just joshing you a little. But I'll let you plug the heck out of this Oregon Trail thing you're filming. How's that? We'll make sure everyone in town fully cooperates with your crew in the home stretch. Well, speaking of the home stretch, I better get back to my job as a serious broadcaster. It's been real, pal. Can you believe this guy? Sheesh. Don't take it personally, Mr. Price. Jack's a swell guy. Huh. That's the thanks I get for stopping by amateur hour. Sorry you had to witness that, Thomas. Made for good radio, though, while it lasted anyway. I'll see you at Moe's tonight, yeah? You don't want to miss what Frank's been cooking up. No. Can't wait. See you there. Na akkor, hol az autó? Na. Arról szól, hogy annyiszor meg kell nyomnom azt az X-et. Már is húzott. Na mindig ott áll az autó? Ki az is? Miért állok? Olyan halk lett itt minden. Vagy mi történt? Nem tudom, miért olyan halk. Vagy csak én hallom úgy, hogy nincs semmi hang. Nem tudom. Olyan csendes az autó. Mi történt? Na. Aha, most már hang van, akkor lehet, hogy hiba volt, mert... Ugye? Ah, jó. Akkor lehet, hogy hiba volt. De szórakozz, hát az X-et nyomom, nem a kört. Miért nem veszed el azt a csomagot? Még egyszer. Na végre. Sikerült. Na, a második hiba, amit itt találtam a játék sem. Ja nem, meg plusz, hogy valamelyik nő nem mindig beszél. Thomas, it's good to see you. Thanks again for the little chat we had yesterday evening. Don't mention it, Maureen. Was glad to help. I think I've made the right decision. But I guess some situations don't have a perfect solution. You'll find out tonight, Thomas. We'll have a grand old time regardless. Hát én még mindig reménykedem, hogy talán van egy apró, icipici kis esély összehozni a párocskát, de valahogy úgy érzem, hogy már nem. Főleg, hogy azt mondta, hogy megbeszélték egymás között. Nem vágyunk sokat mi. Hogy döntöttem? Ja, igen, hogy ott megyek vissza. Alulról. Mindjárt végzünk, már csak 2 levél van hátra és vége lesz. De kiderült, tartogat még valamit számunkra ez a játék. Vagy a Szilveszterrel lesz vége. Ott van még egy róka. Én nincs szarvas. Van, kíváncsi lettem, van egy szarvasra. Jaj!
Hogy nem ütöttük el azt a táblát? Állj. Na, és jöhet az utolsó. Na, csicseregnek a madarak is. Így befejezett. Na, úgyis ott van a sarkon. De azt sem, hogy így ide jövök. Le is parkolt. Na itt, látszik alébb lesz a postaláda. Ja, hogy ez lesz az. The last delivery of 1985. A momentous occasion, to be sure. Biztos, hogy szerintem a játéknak is végre lesz, erre is úgyis azt mondja, nem csak azért, mert hogy az évszám szerint, ugye ez meg a dátum szerint ugye a legutolsó nap. Legutolsó szállít mentünk. Ops! Bocsi! Második neki menésem valakinek. És végeztem. Na, kíváncsi vagyok, hogy mi fog történni. Hello? Hi, Meredith. It's the Weiss family again. We wanted to wish you a happy new year before we're going to Moe's. Hey, thanks. We've got a little over an hour left here before it's 1986. You'll watch out for those fireworks, won't you? They're so unpredictable. I will. I'll probably stay inside anyways. We've got 4 more hours to go, but Happy New Year! I'd rather be early than late. Are you going anywhere to celebrate? Thanks, Dad. We're all a bit drained after making the deadline. Some guys from the office were going to do a ER Kung Fu tournament, but I didn't feel like it. A Kung Fu tournament? On New Year's Eve? Yes, Mom, it's a video game. Okay. But Tess and I are going to watch Trading Places instead at my place. I think that New Year's Eve is overrated anyway. People seem to think it must be the best night of the year, but all you usually get is a lot of drama and a solid hangover. My New Year's resolution was not to make a big deal out of New Year's Eve anymore. And it looks like I'm not going to break it. But don't let that ruin your evening. I totally understand you, Meredith. My best New Year's Eve was actually one I spent all by myself. I don't know why, but that night I've never felt more at peace. And most parties aren't worth the hangover anyway. Maybe that's because you usually forget half of what happened. Sorry, Meredith. Your father's memory needs a little grease between the hinges. Like starting the car in time before going to Moe's? Bingo! Okay, guys, I won't hold you up. Have a great evening, and a Happy New Year. Love you. My beautiful people, may I have your attention for half a minute? Okay, First of all, welcome to Moe's. We're excited to celebrate the last few moments of 1985 together with you. It was quite an undertaking to host this New Year's Eve party at the last minute. So if you feel like the snack situation isn't up to standard, you're right. But we do have enough tater tots, french fries, potato wedges, and potato pancakes to feed the entire village. Thank you so much for that, Jack. And thank you all for coming. Cheers to a great evening. Well, if it isn't my favorite KNW6 news team. And our favorite PO postal worker.
Right, Gabriel? Indubitably. That means, for sure, I have one of those word of the day calendars. There we go. Champagne for my real friends and real pain for my sham friends. Ah, good to see you, ma'am. So, is the segment on Providence Oaks in the can yet? Almost, my friend. Still have to shoot the countdown to the new year. Hopefully that gives us the ending we need. I've been promised a spectacle. Easy on the alcohol there, Connor. We still need you on camera. Can't have you slurring your words. Slurring my words? Whatever do you mean, Ilsa? Quit fooling, you guys. It's getting close to midnight. Let's set up and get ready. Showtime. Okay, getting into character. See you on the flip side, mailman. Hi, honey. There goes that Connor Price. Would you believe the motel had to custom order a blow dryer just for him? Oh. He tipped generously, though. Oh, is that Beth sitting over there? Let's join her. Good evening, my dearest of friends. Almost time for Auld Lang Syne, eh? Did you know that Auld Lang Syne was written down by Robert Burns in the 18th century? And that he based it on an old Scottish folk song? He wrote it to a different melody than the one we sing today, but I have to say, I do like this version. And it's often sung after a special dinner where haggis is served, would you believe? That's... Honestly, Beth, I don't know how we'll get by without these fascinating facts when you're gone. Well, I will still be selling sets of encyclopedias at the store for a few more months if you need them. I'll cut you a nice deal. Only if you'll help load them into my truck. All joking aside, my friends, now that a new year is upon us, I feel a moment of thanks is in place. I know I've kept my situation from you for a while, but now that it's out in the open, I honestly don't know why I didn't share it with you sooner. Pride, I suppose. But I feel so much better now. So thank you, my friends. Yeah. That's what we're here for. Glad we could be there for you, Beth. And thank you for opening us to it. We'll always be there for you. But you have to let us in first. I hope you'll remember that when you're in Georgia. Definitely. In fact, it's my new resolution for 1986. Along with letting go and seeing where life takes me. What about you, Emily? Any resolutions? Well, less work and more fun, I suppose. Now that this guy Matt is joining the motel, I am looking forward to a bit more quality time. What about you, honey? Azt mondja, hogy... Nagyon az. Another year with you is all I could ever hope for, dear. Oh, I love you too, Big Bear. Should old acquaintance be forgot and never brought to mind? Well, whatever the future brings, this old acquaintance here will be hard-pressed to ever forget you two. Na. Same here, Beth. Absolutely. We wouldn't be able to forget you if we tried. Not that we tried, of course. And like you said at Christmas dinner, even if the reasons for change are sometimes out of our hands, let's focus on the new beginnings that come along with them. And what better time for new beginnings than New Year's Eve? Attention, folks! It's showtime! If you want to see the biggest fireworks show west of the Rocky Mountains, you better be standing outside in about 10 minutes. That's my cue. From a little spark may burst a flame, as Dante once put it. But I need to visit the ladies' room first, or I'll turn into a pumpkin. See you outside.
Isn't she marvelous? I'm so happy for her, but I am going to miss Bethany. So will I. Igen. Seeing a parcel addressed to the bookstore always brightened my mood. It makes me feel a bit melancholic. Even more than I usually am on New Year's Eve. This odd feeling of looking back and forward at the same time, and now I'm doing that over a much longer period than just the coming and going of the year. I know what you mean, and there's nothing wrong with that. It's good to have something to look forward to. And we sure have something to look forward to, don't we? I guess that's what's most important in life. But let's enjoy the here and now instead. Our wise and beautiful daughter just taught us not to demand that this should be the best evening of the year. But we're allowed to try it, right? So this is where my speech ends, my dear husband. And now I need a glass of champagne. I'll drink to that. And to you. And all the good things the new year will bring us. Maureen, I need champagne. For me and my beautiful wife. You got it, sir. Just grab your glasses and join me in the bottle outside. It's less than a minute now. No, jön a tűzijáték. 20 seconds on go, Mr. Price. Ez a haj. Go. And so, 1985 draws to a close. With mere seconds left in the year, I've been told this little lake town will strive to end 85 with a bang. In 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Holy Toledo! Ilsa, are we getting this? Somebody check on Frank! De miért nem mutatják a tűzijátékot? Azt hittem, hogy az is. Azt is fogjuk látni. Erre vártuk. Január 1. Ha újabb szállítás lesz, én nem tudom, mit csinálok. Ez egy soha véget nem érő DLC játék lesz. És még egy évet játszunk. Aztán így eljutunk. That sure sounds like a delicious eggnog recipe. Hurry up, dear! It's coming up next! Yes, don't get too excited now. It's just a preview, remember? And now, a man with a very special New Year's resolution. And he's going to tell us all about it. Isn't that right, Sybil? Absolutely, Bob. It's none other than our roving reporter, Connor Price. Connor, my dear, where in blazes are you? Well, Sybil, I'm in beautiful Providence Oaks, wishing you and Bob and our viewers a joyful 1986. And as for my New Year's resolution, Bob, why, it's my very special price guarantee to all of you that I will be sharing gripping tales and intimate portraits from all over Oregon in an all-new series of special reports on small-town America. Part 1 will air tonight at 8, right here on KNW6. And it will be all about the gorgeous little lake town where I was fortunate enough to spend the waning days of 1985. Here, let's take a look at an exclusive sneak peek. Providence Oaks, an idyllic town by a lake just south of Melville. It's where this reporter counted down to 1986. And although, unfortunately, the fireworks started a little early, so we didn't quite manage to catch them on tape. Take it from me, it was quite the spectacle, courtesy of postal worker Frank Coleman. Just a faulty batch of leftover 4th of July material, I guess. Not mine, anyway. No siree. But I'm all right, folks. Really, everyone can stop calling me at home. I'm A-OK. And perhaps that encapsulates the true nature of Providence Oaks.
or P.O., as it's called by those who know and love it. It's a town where even when things don't go as planned, folks will be all right and A-okay. It's just, you know, we help each other out, and there's nothing we can't fix. A town where first impressions can be deceiving. This town may look sleepy from the outside, but trust me, there's always so much stuff to do and take care of. Ugh. A town where generations have grown up. It's a great place to raise kids, and also a great place to have been raised as a kid. Myself, I mean, back when I was a kid, being raised here. Was that okay? A town where patience is still a virtue. To be honest, I'm not entirely sure if this is where I'll find what I'm looking for, but I do know I can keep looking here for as long as I want, and that feels great. A town full of unique individuals that, deep down, have more in common than you'd think. The average Providence Okian probably doesn't exist. We do tend to keep to ourselves until someone needs us. Then we show up. Always. Nézem a jobb oldalon, hogy itt többnyire magyarok csinálták ezt a játékot. You know, I just think it's the best place in the whole wide world. Vagy csak magyarul van fordítva a... Sue me. And where everyone has a story to tell. To me, it's all about the people. Because... Yes, well, leave it to the mailman to say it best. Here, a goodbye never has to be a farewell. Indeed. Providence Oaks, like so many other places in our great state of Oregon, is a small town with a big heart. This is Connor Price, KNW6, P.O. És itt a vége, fuss. Na, akkor... És akkor majd valamikor játszunk az eredeti lékkel. Elvileg így néz ki. Na jó. Ezzel nem tudom mikor fogunk játszani, majd valamikor. Nos, terveztem azt, hogy esetleg holnap is játszanék, de mivel holnap eljönnek, és ugye váltottunk másik internet szolgáltatóra, így mivel azt be fogják szerelni, így ezért holnap nem fogok tudni, de valamikor talán hétvégére tervezem. Nem tudom, hogy utána hogy fog alakulni az internet, de vagy pénteken, vagy szombaton, vasárnap, nem tudom, mikor térnék vissza. Azt hittem, a szilveszteri buli nagyobb lesz. Hát igen, én is. Főleg ugye a tűzijátékot, azt nagyon-nagyon vártuk. Sajnos a két segítőt nem sikerült összehoznunk, ugye volt a mikrofonos, vagy nem tudom, minek mondják. Mérnök, hangmérnök, és illetve a másik, az nem tudom, asszisztens vagy ki volt. Na mindegy, szóval... így alakult. Legalább megtudtuk, hogy annyira úgy nem voltak befolyással nagy döntéseink hogy a végére, tehát nem olyan vészes. De jó kis játék volt, a grafika nagyon jól sikerült. Igen, nekem is nagyon tetszett. Én azt látom, hogy lehet, hogy viszonylag sok magyar is részt vett szerintem ennek a elkészületében. Na jó. Na akkor nem tudom mikor, de valamikor ugye a hétvégén mindenképpen visszatérek, és még megnézem melyik játékkal, mert ugye egyik kedves követőmnek megígértem, hogy majd valamikor, főleg, hogy így januárban játszani fogok a Max Payne-nel, ami a 90-es években készült. Az legelső részével. Mivel azt is lesz, de remélem rajta van a Steam-en. Na, akkor nagyon szépen köszönöm a részvételeteket. Köszönöm, hogy itt voltatok. Legalább nem olyan későn végeztünk. Az a jó. Na és akkor tessék aludni is, jó? Jó sokat. Itt pihenetnek lenni.
Délután, vagy reggel, nem tudom, mikor fogsz kelni, mikor van 88. De te is pihenjél. Na, akkor mindenkinek még egyszer nagyon köszönöm, itt voltatok, úgyhogy szép hetet kívánok, és továbbra is folytatjuk 2024-ben is. Még egyszer, ugye most erről, ugye ez az első adásunk ebben az évben, úgyhogy mindenkinek még egyszer boldog új évet kívánok. Úristen, 4:30-kor kezd. Mindenképpen aludjál. Még egyszer boldog új évet, Happy New Year! Sziasztok!